2013-ban Patrick McGee fejsérülést szenvedett egy újonc birkózó mérkőzésen. Pár héttel a sérülés után Patricknél krónikus fejfájások kezdődtek. Csak alváskor tudtam megkönnyebbülni. Nem tudtam sokáig koncentrálni. Nehéz volt olyan dolgot találni, ami el tudta volna vonni a figyelmemet a fájdalomról. Amikor a fájdalom szintjéről kérdeztük, az körülbelül 8-as szinten volt, állandóan. Nagyon kemény volt, mert a szülőnek is fáj, ha a gyerekének fájdalma van, és meg akarja szüntetni a fájdalmat. Természetesen. Patrick több specialistánál is járt, és súlyos orrsövényferdüléssel meg is műtötték, de a műtét nem szüntette meg a tüneteket. A gyógyszeres fájdalom kezelése segített. Végül a fejfájás miatt Patrick iskolába se tudott menni. Online tanultam, nem tudtam a barátaimmal lenni, semmit sem sportolhattam, ami addig jelentős része volt a mindennapi életemnek. Nagyon megváltozott az életem. Bár az orvosok nem tudtak segíteni, ő és a családja tudták, hogy kihez forduljanak. Állandóan imádkoztunk. Bízott benne, hogy Isten meg fogja őt gyógyítani. Nem tántorított ettől. Még akkor sem, amikor szinte minden nap sírt. Abban kellett hinnem, hogy vége lesz egyszer, bármilyen hosszan is tart. 2014. június 11-én, 6 hónappal a sérülés után Patrick hallott valamit a tévében. Amióta otthon volt, reggelente gyakran néztük együtt a 700-as klub adását. Pat Robertsont láttam meg a tévében, és az első dolog, amit mondott, hogy a sportolás során szerzett sérülésekért fog imádkozni. Azonnal ráfigyeltem. Elkezdett imádkozni. A szemem becsuktam, és vele imádkoztam együtt. Valaki ütést kapott az orrnyergére vagy a homlokára. Most érintse meg, és a fájdalom el fogja hagyni. Bármi is van ott, újra normális lesz a Jézus nevében. És azt mondta, hogy Jézus Krisztus és a Szent Szellem erejével gyógyuljanak meg ezek az emberek. Egy bizsergés futott végig a gerincemen, és azonnal megszűnt a fájdalom. Határozottan ez volt életem legnagyobb élménye. Elképesztő volt. Egyszerűen hihetetlen. Mivel egy szempillantás alatt történt meg, tudtuk, hogy azonnali gyógyulás volt. Isten eldöntötte, hogy abban a pillanatban fogja megtenni Patrickkel. Attól a naptól fogva Patrick fejfájása teljesen megszűnt, újra iskolába jár, és még a birkózó csapatba is visszatért. Tudom, hogy Isten meghallgatja az imáinkat, és megtapasztaltuk az egyik igazán Istentől való pillanatot, amikor tudatja az emberrel, hogy hallom, amit mondasz, gondoskodom rólad, és szeretlek. Ez a kedvenc történetem, amit szívesen mesélek. Azt gondolom, hogy Isten arra használt engem, hogy el tudja mondani másoknak is, akik ezzel erősíthetik a hitüket.